Krisztusban van a mi váltságunk, az ő vére által, a bűnök bocsánat az ő kegyelmének gazdagsága szerint. Pál apostolnak Efezusiakhoz írott leveléből az első fejezet 7. versével köszöntöm szeretettel a testvéreket, Szent Háromság ünnepe után 10. vasárnapon. Ezzel a mai vasárnappal egy új fejezetet nyitunk. Részben az a mondat, amely összefogja a vasárnapokat, az is megváltozik, részben pedig, ahogy látjuk, a liturgikus énekeinkben is változás van, 10. vasárnaptól 9. és 10. liturgikus énekeket énekeljük felváltva. Szeretettel hirdetem azt, hogy a mostani Isten tiszteletünknek a vezérmondata, akiket Isten elhívott, azokat meg is igazította. Mai ünnepen pedig erre figyelünk, hit által igazulunk meg. A hit által való megigazulás az evangélikus egyházunknak mondhatni, hogy alaptanítása. Most egy ószövetségi ige alapján fogunk erről gondolkodni. A hirdetésben a következőket hadd mondjam el. Ma az offertóriumot, azaz a persely pénzünket a szlovéniai árvíz károsultak javára ajánljuk fel. Ugye az elmúlt heteknek az esőzései nyomán egy elég rendes árvíz vonult le Ausztriában, Szlovéniában, itt Magyarországon is persze, de ott Szlovéniában nagyon nagy károkat okozott. Az ökumenikus segélyszervezet azonnal lépett és segítséget ajánlott fel, amihez az evangélikus egyház is társult, így kérjük a gyülekezeteket, hogy gyűjtsünk és próbáljunk meg segíteni az ott élőkön. Szeretettel hirdetem, hogy tegnapi napon dr. Antal Dániel és Kató Hargita kérték házasságukra Isten áldását. A teveli római katolikus templomban volt ökumenikus esküvő keretében ez a nagyon szép alkalom. Isten áldása legyen az áldást kérő fiatalok életén. Hirdetem azt, hogy a jövő hétvégén egy kicsit változnak az Isten tiszteleti időpontok. Egyrészt augusztus 18-án pénteken este 7 órától egy zenés alkalom lesz, orgonazenés alkalom lesz a Kismányoki evangélikus templomban. Györfi István tanár úr és fia Sándor is játszani fognak, úgyhogy erre mindenkit hívunk és várunk. Tehát 18-án pénteken este 7 órától, másnap 19-én 11 órától lesz Kismányokon istentisztelet, amelynek keretében keresztelőre is sor kerül. Györfi Millát fogjuk megkeresztelni, Cserháti Sándor fogja a szolgálatot végezni ezen az istentiszteleten. Augusztus 20-án, az ünnep napján, ami egyben vasárnapra is esik, kivételesen 9 órakor tartjuk az istentiszteletet itt Bonyhádon. Nekünk nem csak az államalapítás vagy a kenyérszentelés ünnepe augusztus 20-a, hanem a templom szentelési emléknapunk is, úgyhogy erre is emlékezünk ezen az ünnepen. Ezen a vasárnapon máshol nem lesz istentisztelet, tehát sem Hidason,
sem kismányokon nem lesz Isten tisztelet, hanem mindenkit Bonyhádra 9 órára várunk az Isten tiszteletre. Augusztus 27-én a megszokott időben lesznek az Isten tiszteletek, tehát Hidason fél 9-kor, itt Bonyhádon 10 órakor. A két Isten tiszteleten Györfi Sándor 6 éves teológus fog szolgálni, Kismányokon pedig fél 12 órakor lesz ott Hevér Beatrice fogja tartani az Isten tiszteletet. Itt jelzem, hogy én 20-ától 27-ig szabadságon leszek, tehát azért ezek az Isten tiszteleti beosztások. Isten áldása legyen a mostani Isten tiszteletünkön. Az Isten tiszteletet a 323-as énekkel kezdjük meg, 323-as énekkel, utána pedig majd a 9-es liturgiához lapozzunk. Thank you.
Istenem, az én imádságomat, és ne rejtőzz el könyörgésem elől. Szívem vergődik bennem, de én te benned bízom. Testvéreim, Isten színe előtt gondoljunk méltatlanságunkra, és valljuk meg bűneinket, imádkozzunk. Nincs mivel dicsekednem előtted, Istenem, mert sokszor és sokféleképpen vétkeztem parancsolataid ellen. Nem is kérek mást, csak szállj meg engem, és nem mondd meg tőlem irgalmadat, az Úr Jézus Krisztusért. Amen. Isten megkönnyebbült rajtunk, és Jézus Krisztust azért küldte a világba, hogy a bűnösöket megmentse. Dicsőség a magasságban Istennek, és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. Urunk, hallgass meg kegyelmesen könyörgésünket, és vezess minket úgy, hogy amit kérünk, a te tetszésedre legyen, és megadhass nekünk. Az Úr Jézus Krisztus által, aki veled és a Szentlélekkel Isten, él és uralkodik, mindörökkön örökké. Ámen. Hallgassuk meg azokat az igéket, melyeket megírva találunk egyrészt Pál apostol a Korintusiakhoz írott első levelében, 12. fejezet első 11 versében, majd a 277-es énekünk 3. versének eléneklése után hallgassuk meg az ünnep evangéliumát Lukács evangéliumából, a 19. fejezet 41. versétől 48. versig a következő. A lelki ajándékokra nézve pedig nem szeretném, testvéreim, ha tudatlanok lennétek. Tudjátok, hogy amikor pogányok voltatok, ellenállhatatlanul vonzott valami benneteket, a néma bálványokhoz.
Ezért tudtotokra adom, hogy senki sem mondja, Jézus átkozott, aki Isten lelke által szól. És senki sem mondhatja, Jézus Úr, csak is a Szentlélek által. A kegyelmi ajándékok között ugyan különbségek vannak, de a lélek ugyanaz. Különbségek vannak a szolgálatokban is, de az Úr ugyanaz. És különbségek vannak az isteni erő megnyilvánulásaiban is, de Isten, aki mindezt véghez viszi mindenkiben, ugyanaz. A lélek megnyilvánulása pedig mindenkinek azért adatik, hogy használjon vele. Mert van, aki a lélek által bölcsesség igéjét kapta, másik az ismeret igéjét, ugyanazon lélek által. Az egyik ember ugyanattól a lélektől a hitet, a másik ugyanazon lélek által a gyógyító kegyelmi ajándékát. Van, aki az isteni erők munkáit, vagy a profétálást kapta. Van, aki a lelkek megkülönböztetését, nyelveken szólást, vagy pedig a nyelveken szólás magyarázatát kapta. De mindez egy és ugyanaz a lélek munkája, aki úgy osztja szét kinek ajándékát, amint akarja. Bárcsak felismerted volna ezen a napon te is a békességre vezető utat, de most már el van rejtve szemed előtt, mert jönnek majd rád napok, amikor ellenségeid ostromfalat emelnek körülötted, körülzárnak, és mindenfelől szorongatnak. Földön tipornak téged és fiaid, akik falaid között laknak, és kőkövön nem marad benned, mert nem ismerted fel meglátogatásod idejét. Azután bement a templomba, és kezdtek kiűzni az árusokat. Ezt mondva nekik, megvan írva, az én házam imádságháza lesz, ti pedig a rablók barlangjává tettétek. Ezután naponként tanított a templomban, a főpapok és írástudók és a népvezetői arra törekedtek, hogy elveszítsék őt. De még nem találták meg a módját, hogy mit tegyenek vele, mert az egész nép odaadó figyelemmel hallgatta őket. Boldogok, akik hallgatják és megtartják Isten beszédét. Magasztaljuk a Szent Háromság egyik az Istent, mondjuk el együtt az apostoli hitvallást. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogadtatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra. Harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe. Ott ül a mindenható Atyaisten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes anyaszent egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test feltámadását és az örök életet. Amen. Az igehirdetésre készülnek a 460-as énekeket.
amelyet megírva találunk Habakuk próféta könyvében. A második fejezet első 4 versében a következő. Habakuk próféta így ír: őrhelyemre állok, odaállok a bástyára, figyelek, várva, hogy mit szól hozzám, és mit felel panaszomra. Válaszolt is nekem az Úr, és ezt mondta: írd le ezt a kijelentést, vésd táblákra, hogy könnyen el lehessen olvasni. Eldöntött dolog már, amiről kijelentést kaptál, hamarosan célhoz ér, és nem okoz csalódást. Ha késik is, várt türelemmel, mert biztosan bekövetkezik, nem marad el. Az elbizakodott ember nem őszinte lelkű, de az igaz ember a hite által él. Amen. Keresztény gyülekezet, szeretett testvéreim, az Úr Jézus Krisztusban, mielőtt elkezdeném a mondani valóm, hadd olvassam fel a 122. Zsoltárt. Zarándok ének, Dávidé. Örülök, ha ezt mondják nekem, az Úr házába megyünk. Lábunk megáll kapuidban Jeruzsálem. Jeruzsálem, te szépen épített város, részeid jól illenek egymáshoz. Oda járnak a törzsek, az Úr törzsei. Izraelnek szóló rendelkezés az, hogy ott magasztalják az Úr nevét. Mert ott állnak a bírói székek, Dávid házának székei. Kívánjatok békét Jeruzsálemnek. Legyenek boldogok, akik téged szeretnek. Legyen békesség falaidon belül, legyen boldogság palotáidban. Testvéreimért és barátaimért mondom, békesség neked. Istenünknek, az Úrnak a házáért is jót kívánok neked. Ha Dávid ezt a gyönyörű Zsoltárt énekli, akkor miért sír Jézus, amikor Jeruzsálembe érkezik? Meglátja a várost az olajfák hegyéről, a hagyomány szerint az olajfák hegyének dűlőin lefelé ereszkedve, a városhoz közeledve, a hegytetőn látja meg a templomot, a város falait, és elkezd sírni. Miért sír Jézus? Jeruzsálemért? A békesség városáért? Azért sír, mert pontosan tudja, hogy az ott lakók, az ott élők, akik ennyire fontosnak tartják a városukat, akik ennyire a békesség városának tartják a városukat, az ott élők valamit nagyon elszalasztottak. Amikor Jézus közelébe ér a városnak és elkezd sírni, azért sír, mert ez a város nem ismerte fel a meglátogatásának idejét. Amikor Dávid ezt a várost fővárossá tette, akkor tulajdonképpen azért gondolta, hogy ez legyen a központ, hogy ott legyen majd Isten sátorának a helye. Ott legyen a szövetség láda, együtt lakjanak Istennel, együtt legyenek Istennel. És most ez a nép, amikor maga az Isten közeledik hozzájuk Jézusban, nem ismeri fel, hogy Isten akar velük együtt lenni. Ez a mostani vasárnap, Szent Háromság ünnepe után 10. vasárnap hagyományosan Jeruzsálem pusztulásának emléknapja. Ekkor emlékezünk meg arra, hogy Krisztus után 70-ben Titus csapatai lerombolták nem csak a város falait, de magát a templomot is. Azóta sem épült újra. És akkor, amikor Habakuk szavai hangzanak fel, akkor egy olyan panasz ének előzi meg felolvasott ige szakaszt, amelyben Habakuk maga sír és maga panaszkodik azért, mert nem tudja, hogy miért történnek ezek a dolgok. Akkor is, abban az időben is Jeruzsálemet fenyegette a pusztulás. Ezt mondja Habakuk. Őrhelyemre állok, odaállok a bástyára, figyelek, várva, hogy mit szól hozzám, és mit felel panaszomra. A próféta Istenre figyel. Istentől akarja tudni a választ.
Istentől várja azt, hogy miért történik. És nem marad el a válasz. Isten azt mondja, be fog következni. Eljön majd az az idő. Várt türelemmel, mert biztosan bekövetkezik. Nem marad el. És itt hangzik el az a bizonyos mondat, az utolsó igében, az igeversben, a 4. versben, az elbizakodott ember nem őszinte lelkű, de az igaz ember a hite által él. Ebből a felolvasott igeszakaszból ezt az utolsó fél mondatot ismerjük, főleg mi protestánsok. Az igaz ember a hite által él. Pál apostol ezt a mondatot említi a római levélben, amikor megpróbálja kifejteni a maga teológiáját. És ugyanerről beszél Luther is. Az igaz ember a hite által él. De mit jelent pontosan ez? Igaz hit élni. Szeretett testvéreim, ahogy halljuk, látjuk, ez a mondat nem az új szövetség sajátja. Mind a két szövetség erről a mondatról elmélkedik. Mind a két szövetségben, az új és az új szövetségben is elhangzik. A zsidóság számára ugyanolyan fontos ez a mondat, mint nekünk keresztényeknek. Csak hogy amíg ők arról gondolkodnak, hogy az igaz ember, az az ember, aki megtartja Isten törvényét, az a hűsége által él, a kitartó törvénycselekedet által fog élni, addig mi keresztények az igazságról másképpen gondolkodunk. Mert jól tudjuk, hogy a törvény által nem lesz igazság. Jól tudjuk, hogy Isten akaratát nem tudjuk megcselekedni. És ezért van szükségünk arra az igazságra, ami Istennek nem büntető, ítélő igazsága, hanem ajándékozó igazsága. Ugyanis írja Luther, akiket Isten elhívott, azokat meg is igazította. Igaz és Isten igazsága, ezek az igék villámcsapásként hatottak lelkiismeretemre. Megborzadtam, amikor hallottam őket. Ha Isten igazságos, akkor büntetnie kell. Végül rájöttem az igék helyes jelentésére. Ha az igaz ember hitből él, akkor itt nem lehet szó Isten bírói, büntető igazságáról, hanem csak ajándékozó igazságáról, mellyel a bűnös embert könyörületességből igazzá teszi. Aztán ezt gondoltam. Ha nekünk, mint igazaknak hitből kell élnünk, és ha Isten igazsága minden hívőnek üdvösségére van, akkor az nem lehet a mi érdemünk, hanem csak Isten irgalmasság. Mert Isten igazsága az az igazság, mellyel minket Krisztus által igazzá tesz és megvált. Ekkor Isten igazságát úgy kezdtem értelmezni, mint azt az igazságot, melyben az igaz ember Isten ajándékozása folytán él, mégpedig hitből. Ez az igazság elfogadott, azaz passzív igazság, mellyel minket a kegyelmes Isten igazzá tesz a hit által. Az igazságunk tehát nem tőlünk van, Isten ajándékozza nekünk. Ez az, amiben mi bízhatunk. Ez az, ami a hitet jelenti a mi életünkben, hogy erre az igazságra építhetünk. Miről szól ez az igazság? Isten akkor is igaznak lát, gyermekének lát, sajátjának lát, ha mi nem is tudunk sokszor úgy élni, úgy tenni, ahogy ő szeretné. Ez az ő szeretete, ez az ő könyörületessége, ez az ő irgalma. De mit jelent élni? Az igaz ember a hite által él. Mit jelent élni? Nem azt jelenti, hogy tudom most már, hogy Isten szeret engem. Nem azt jelenti, hogy tudom most már, hogy Isten elfogad engem, és akkor minden maradjon úgy, ahogy eddig volt. Hanem ez a szeretet az, ez a könyörületesség, irgalmasság az, ami engem indít arra, hogy elkezdjem megtenni
ami Isten akarata szerint van. Élni tehát azt jelenti, hogy elkezdek Isten gyermekeként élni. Szeretett testvéreim, itt kapcsolódik össze Ószövetség és Új Szövetség. Ahogy hallottuk a felolvasott levélbeli igéből, a lélek az, aki bennünket indít erre az életre. A lélek az, aki adja a muníciót. A lélek az, aki különböző szolgálatra hív el bennünket. A lélek az, aki Isten gyermekévé tesz bennünket. De nem maradhatunk meg a rosszban. Az az ember, aki úgy gondolja, hogy minden jó úgy, ahogy van, az elbizakodott, és nem őszinte lelkű. Az az ember, aki felismeri, hogy igenis, én Istenhez tartozom, igenis, nekem szükségem van a változásra, igenis, nekem Isten gyermekének kell lennem ebben az életben. Az keresi Isten közelségét, jelenlétét. És az pontosan azt fogja megélni, amit Jeruzsálem elveszített. Szeretett testvéreim, immár nem Isten templomában, Isten sátra, vagyis éppen az szövetség ládája az, aminek keretében mi együtt lehetünk az Istennel, hanem Jézus Krisztus. És igen, vele együtt élhetünk ebben az életben úgy, hogy közben Isten gyermekei vagyunk. Hát Istennek ez az igazsága, tegyen bennünket készé arra, hogy felismerjük a meglátogatás idejét. Hogy felismerjük, hogy Isten velünk akar lenni. Hogy felismerjük, hogy Jézus Krisztusban a legnagyobbat kaptuk. Az Istennel való együttélés lehetőségét és ajándékát. Én ezt kívánom mindannyiunknak, hogy a mindennapokban éljük meg az Istennel való egységet Krisztusban. És akkor az igaz ember a hite által fog élni. Amen. Könyörögjünk. Örök Isten, ki egyszülött fiadat engesztelő áldozatul adtad bűneinkért, és feltámasztottad megigazulásunkra. Add, hogy egyedül benned bizakodjunk, és reménységgel forduljunk hozzád könyörgésünkre. Könyörgünk azért, hogy szent igéd gyümölcsöt teremjen életünkben. Segíts, hogy törvényedet és evangéliumodat mindig komolyan vegyük. Ébresz szívünkben bűnbánatot engedetlenségünk miatt, és szereteteddel vezess új életre minket lelked által. Könyörülj egyházadban, vezesd és kormányozz szent lelkeddel. Adj népednek hűséges igehirdetőket és pásztorokat. Könyörgünk gyülekezetünkért. Ne engedd, hogy az evangélium világosságától elforduljunk, a magunk útját járva hűtlenül megtagadjuk, és kemény szívvel lázadozzunk el. Kegyelmedet kérjük azokra a testvéreinkre, akik a tegnapi napon kérték áldásodat megkötött házasságunkra. Áldott légy mindazért, amit nekik ajándékoztál eddigi életük folyamán, és kérjünk, vezess őket azon az úton, amely a szeretet megtanulásának útja, és a szeretet megélésének útja. Urunk, emlékezzél meg a betegekről, szenvedőkről, magukra hagyottakról, segítségre szorulókról, természeti katasztrófák, háború vagy terror áldozatairól. Gyógyítsd a betegeket, rendelj segítőkész testvéreket minden bajba jutott embertársunknál. Urunk, emlékezzél meg Jeruzsálem egykori pusztulásáról és az Ószövetség választott népéről. Add, hogy az üdvözítő Krisztusban felismerjék a messiást, és benne megtalálják a békesség útját. Hallgass meg minket, Urunk, és fordulj felénk, mert nélküled árvák és elesettek vagyunk. Nyugtalan szívünk csak benned találni van. Hisztük, hogy ezt meg is adod népednek,
itt a földön, és egykor örökországokban is. Szent Fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által, akinek tanítása szerint együtt valamennyien még így imádkozunk. Mi, Atyánk, aki a mennyekben van, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, mind örökké. Amen. Végezetül vegyük Isten áldását. Isten népe, az Úr áldjon meg és őrizzen meg téged. Az Úr ragyogtassa az ő arcát te reád, és könyörüljön rajta. Az Úr fordítsa az ő arcát te feléd, és adjon te néked békességet.